Greetings everybody. Üdvözlök mindenkit. I want to read from 1 Samuel. Szeretnék első Sámuelből olvasni. Chapter 5. Az 5. vers. Let's use this story as a premise for the thought. Ezt egy előszóként fogjuk használni, ezt a kis történetet. Okay, this is how it sounds. And the Philistines took the ark of God and brought it from Ebenezer to Ashdod. A filiszteusok pedig fogták az Isten ládáját, és elvitték ebben Háezerből Asdódba. And the Philistines took the ark of God and brought it into the house of Dagon, set it beside Dagon. Ott pedig a filiszteusok Isten ládáját bevitték Drágon templomába, és Dágon mellé helyezték el. And then those of Ashdod rose early the next day. Behold, Dagon had fallen upon his face in the earth, to the earth before the ark of the Lord, and they took Dagon and set him in his place again. Amikor az asdódiak másnap korán fölkeltek, íme Dágon arccal földre esve volt az Úr ládája előtt. Akkor fölvették Dágon, és ismét a helyére állították. When they rose early on the next morning, behold, Dagon had fallen on his face to the earth before the ark of the Lord. And the head of Dagon and both the palms of his hand were cut off upon the threshold. Only the stump of Dagon was left unto him. Mikor pedig másnap korán reggel fölkeltek, íme Dágon ismét leesett arccal földre az Úr ládája előtt, és feje és két kézfeje letörve a küszöbön volt, csak a dereka maradt meg. And neither the priest of Dagon nor any that come to Dagon's house tread on the threshold of Dagon in Ashdod to this day. Ezért Dágon papjai és mindazok, akik Dágon templomába járnak, nem lépnek Dágon küszöbére Asdódban mindmáig. The hand of the Lord was heavy on the people of Ashdod, and he destroyed them and struck them with hemorrhoids and Ashdod and its borders. Ezután az Úr keze az asdódiakra nehezedett, és pusztította őket. Asdódot és határait fekélyekkel verte meg. I was thinking about, okay, just let's keep this story in mind. Szóval tartsuk észben ezt a történetet. And my thought is that at the moment that the living faith changes into the religion, És az én gondolatom az az, hogy abban a pillanatban, amikor az élő hit vallásá változik, then things are changing. Akkor a dolgok megváltoznak. Drastically. Drasztikusan. Okay, living faith. Szóval az élő hit, something that actually was bringing this life. Az olyasmi, ami életet hoz. And then it's just changing into some form of, into some system. És ezután ez egy ilyen rendszerbe alakul át. And I'm not sure if it is possible to maintain like a good connection with God in this new system. És nem vagyok benne biztos, hogy egy ilyen új rendszerben fel lehet tartani Istennel egy kapcsolatot. Because you're busy with something else now. Mert mással vagy elfoglalva. You're busy with the system to work. El vagy foglalva a rendszernek a működésével. The system has to work, right? Működnie kell ennek a rendszernek, nem? You have to put the strength, you have to kind of sweat, you have to do some work. Bele kell raknod a munkát, izzadot kell ahhoz, hogy működjön. Keep up with the system. Fenn kell tartanod a rendszert. You know, and like when you have this kind of environment, when something like this happens, then how to put all your strength and all your attention to the fellowship with God, to the connection, to the connecting to God. És amikor valami ilyesmi történik, akkor hogyan tudhatnád belerakni a te kapcsolatodat, a te energiádat Istenbe és az Istennel való kapcsolatodba? Not only like a people, not only a person can lose this connection. Nem csak egy ember tudja elveszteni ezt a kapcsolatot. Not only the group of people. Nem csak egy csoport. Not only the church. Nem csak a templom, a gyülekezet. The whole country. Az egész ország el tudja veszteni. To lose this connection to God.
ezt a kapcsolatot Istennel. And I think we were witnessing many times És amit sokszor These megfigyelhetünk mai napig. this situation. So just look at this, good example when the Christmas is coming. Például egy jó példa, amikor a karácsony közeledik. And so first comes like a, Merry Christmas. Először jön a boldog karácsony. Then comes Happy Christmas holidays. És utána jönnek a boldog karácsonyi hetek, ünnepek. Then Happy Holiday. És jön a kellemes ünnepeket. It's like you're just kind of losing something all the way. Little by little. Szóval valahogy az úton elveszted a jelentőséget kicsi adagonként. And then you come to the point in your life then you understand that it's just a happy holiday. És egy ponton az életedben elérkezel oda, hogy ez csak egy kellemes ünnep. It's like, what kind of holiday is this? És utána megkérdezed, ez milyen fajta ünnep? It's like a Christmas tree, something about this, right? Karácsonyfa, valami olyasmi. Like Santa Claus is coming. Télapó jön. Little Jesus brings you chocolate. Kicsi Jézus hozza csokit. It has nothing to do with Jesus and chocolate. Semmi közel kettőnek egymáshoz. He's not a Willy Wonka or something. Nem Willy Wonka. Yeah. Jesus brings the chocolate. Vagy Jézus hozná csokit, persze. So it's like, but it's like slow, little by little. Szóval kicsinként. And this can happen to any believer. Kicsinként elveszed, és ez bármelyik hívővel megtörténhet. We just read the story about Dagon in the Ark of the Lord. Tehát most olvastuk ezt a történetet Istennek a ládájáról és Dagonról. And the relationship with Philistines with the Dagon. És a filiszteusok kapcsolatáról Dágonnal. It's such an interesting example. Ez egy annyira érdekes példa. Their God failed really embarrassing way. Az ő istenük egy nagyon kínos módon elbukott. It's like you go in the morning and you have to kind of just collect your God from the floor. Be kell menned reggel papként, és a saját istendet össze kell halásznod a földről. Just put it in a place. És visszarakni az ő helyére. Because poor him is unable to do anything by Hát himself. szegény, és semmire nem képes magától. How he can help you if he cannot help himself even, Hogyan tudna téged segíteni, hogyha még önmagát sem tudja? It was so embarrassing. Szóval ez nagyon kínos volt. And David fell on the face and fell into the before the ark of the Lord. És Dágon az ő arcára esett az Úrnak a ládája előtt. You know what's really bad? És tudod, hogy mi nagyon rossz? It's not that this whole situation like he fell on his face, that like his head and his arms were cut at the next time. Nem az az egész szituáció, hogy az arcára esett, és az összes végtagjai leestek róla. But the worst thing in this whole situation, De a még rosszabb dolog ebben a szituációban, they didn't stop worshiping him. nem hagyták abba az ő dicsőítését. You see, like a faith and a religious system. Szóval a hit és egy vallásos rendszer. You understand it doesn't work. Érted, hogy ez nem működik? The religious system. A vallásos rendszer. You understand that somehow it just has a bad smell to it. Valahogy egy rossz szaga van, szájíze. But you just don't stop doing this. De csak nem hagyod abba ezt csinálni. It doesn't work well. It's like it doesn't makes anybody happy. Nem működik jól, senki nem lesz tőle boldog. People are embarrassed. Emberek kínosan érzik magukat benne. Somebody's angry. Valaki mérges. Majority of people don't enjoy this. Legtöbb ember nem élvezi benne lenni. But you just pretend like everything's okay. De csak úgy csinálsz, mintha minden rendben lenne. And you just continue worshiping the system.
és folytatod a rendszernek az magasztalását. You know, and the failure of Dagon actually added the element to the worship system. Dágonnak az elbukása igazából hozzáadott az ő dicsőítő rendszerükhöz. You know, it's like it added something Hozzáadott valamit plus to their religion. az ő vallásukhoz. Now, what we do, we just collect our God every morning. Most mit csinálunk? Most minden reggel összegyűjtjük az Istenünket a földről. Yeah, this is a new element of our worship. Ez az új része a mi áldásunknak. Let's make it more decorative. Csináljuk, dekoráljuk még jobban ki a dolgot. You know, it's like make it like nice routine. You know. Csináljunk belőle egy jó rutin. You know, it feels like their God was not better than Santa Claus. Ezért gondoltam azt, hogy az ő Istenük Dágon nem volt jobb, mint Télapó. Because it existed only in their imagination. Mert csak az ő elképzelésükben létezett. You know, it's not real. Nem igazi. You know, and I thought like wretched people we are if we will start living like this. És azon gondolkoztam, hogy mi romlott emberek vagyunk, hogyha szerencsétlen emberek vagyunk, hogy így kezdünk élni. You know, it's like I know it doesn't work. Tudom, hogy ez nem működik. But still just because I got too used to this system. De mégis azért, mert hozzá vagyok szokva ehhez a rendszerhez. You know, God forbid. És Isten ments. God forbid, because like Isten ments. God doesn't play games, right? Mert Isten nem játszik játékokat. Human do. Emberek teszik azt. You know, we play all kind of games. Emberek játszanak mindenféle játékot. And we can start even to believe that this game is real. És elkezdhetjük hinni azt, hogy ezek igazi játékok, ez igaziak. You know, like believers in Galatia. Például Galáciában a hívők They turn from a living faith elfordulnak az élő hittől to the dead religion. egy halott vallás felé. Think about this. Gondolkozz ezen. They've been already there in a good place. Már ott voltak egy jó helyen. They already knew truth. Már tudják az igazságot. They already experienced God's word, God's presence. Már megtapasztalták Istennek a szavait és az ő jelenlétét. You know, and Paul says, és Pál azt mondja, guys, be careful because it's vanity. Emberek, legyetek óvatosak, mert ez hiába valóság. You know, it's like it's carnal religiosity. Egy hús vallásosság. You know, it's just you know, it's in vain. Ez hiába való. You know, because if righteousness comes Mert amikor az igazság a törvényen keresztül jön, you know, then Christ died in vain. akkor Isten hiába valóan halt meg a kereszten. You know, Galatians 2:21. Galácia 2:21-ben. See, religious games make the most valuable, most precious thing to be just vain. Szóval a vallásos játékok a legigazibb dolgokat is úgy tüntetik fel, ami hiába való volt. No, we should never allow our living faith to turn to the dead religion. Soha nem hagyhatjuk, hogy a mi élő hitünk egy halott vallás felé forduljon. Never. Soha. Doesn't matter how hard it is. Nem számít, hogy ez mennyire nehéz. You know, it's like just don't allow this to happen to your life. Csak ne hagyd, hogy ez a te életedben megtörténjen. You know when you know that your religion is dead. Szóval amikor tudod, hogy a te vallásod az halott. You know when it's dead. Tudod, hogy honnan tudod? You know, when you don't need miracles anymore. Amikor nincsen szükséged csodákra. You know, when you start to think like, why? I'm not a child anymore. Amikor úgy kezdesz el gondolkodni, hogy miért kellene, nem vagyok már gyerek. When a sin does not discourage you anymore. Amikor a bűn nem bátortalanít el téged többé. It's like, and it becomes a normal thing. Egy normális dolog lesz a bűn az életedben. Because everybody is doing it, right? Mert mindenki csinálja.
You know, and it doesn't actually make you angry. És nem dühít fel téged. You know, it's just you say like, okay, we all are human, we all make mistake. És azt mondod, hogy rendben, hát emberek vagyunk, mindannyian hibázunk. Really? Tényleg? And like, Jesus just was furious. És Jézus csak dühös volt, nagyon You know, dühös. and he was turning the tables. Felborította az asztalt. And he was kicking people out of the temple. Elküldte és kirúgta az embereket a templomból. You know, he wasn't kind of, okay, it's just that, you know, the world is like this. És nem volt olyan, hogy oké, ilyen a világ. He was angry, he was mad. Mérges volt, dühös nagyon. And he did something about it. És ezt cselekedetté váltotta. You know, it's like his walk with his father was living. It was real. És azzal élt, abban élt, hogy az ő apja az valós. You know, it's like when nothing touching my heart. Amikor semmit nem tudja megérinteni az én szívemet, I can know that I'm in a religious system. akkor tudom, hogy egy vallásos rendszerben vagyok. Nothing actually happens there. Amikor semmi nem történik. I see something which is kind of out of everything. Amikor látok valamit, ami mindenen kívüli. You know, it's like, and then you just, that's okay. És azt mondod a szívedben, hogy hát ez rendben van. You know, when the world accepted you. Amikor onnan is tudod, hogy amikor a világ elfogadott téged. It's also interesting sign. Ez egy másik érdekes jel. When the world just loves you. Amikor a világ egyszerűen csak szeret téged. Yeah, it's just a sign also. Ez megint szintén csak egy jel. It's not like you have to enjoy that everybody's hating you or the world is hating you. Ez nem azt jelenti, hogy élvezned kell azt, hogy mindenki utál téged. But it's just a good sign. De ez csak egy jó jel. You know, when the world likes everything about you. Amikor a világ minden szeret, ami veled kapcsolatos. Or maybe when I stop to confess my sins to God. Vagy például, amikor abba hagyom az én bűneimnek az elbeszélését Istennek, vallomását Istennek. Yeah. When I stop winning souls. Amikor abba hagyom az lelkeknek a megnyerését. You know, it's like it's not a privilege anymore to me. Hogy ez nem egy kiváltság számomra. But just kind of religious, you know, act. Csak egy vallásos tevékenység. And I do it out of duty. És ezt kötelességtudatból csinálom. Or I don't do it. Vagy egyszerűen nem csinálom. It's like something which is that was so important to Christ. Valami, ami nagyon fontos volt Krisztusnak. You know, or vagy maybe I don't have any questions to God anymore. Amikor elfogytak az én kérdéseim Isten felé. So I think I know. Szóval azt gondolom, mindent tudok. Scary. Ez ijesztő. You know, when you think about this kind of things. Amikor ezeken a dolgokon gondolkozol. It can happen to me. Hogy ez megtörténhet veled. To me, who was bought by the precious blood of Christ. Hogy nekem, aki Krisztusnak a gyönyörű vérével volt újraélesztve. You know, so it's scary. Szóval ez ijesztő. You know, religious behavior without a personal relationship. A vallásos tevékenység az Isten nélküli kapcsolattal. Isten nem való kapcsolattal. It's like a very good phone, like a nice and expensive phone. Mint egy például egy nagyon drága és nagyon szuper telefon. But it's disconnected. De nincsen neki kapcsolódása. you have a nice phone. Van egy szép telefon. It looks shiny and polished and csillogó és drágán néz ki. But you just cannot call. De nem tudsz rajta hívni. You know, you cannot talk. Nem tudsz rajta beszélgetni. You know what a disappointment it is. Milyen csalódás ez. When my phone doesn't have a signal. Amikor az én telefonomnak nincsen jele. You know, out of range. És kívül van a hatáskörön.
You know, this kind of phone is a headache. Ez ilyenfajta telefon, az csak egy fejfájás. And this kind of life És ez ilyen élet, is a tragedy. egy tragédia. You know, because God really gave us an amazing gift. Mert Isten tényleg egy fantasztikus ajándékot adott számunkra. And it's freedom in Him. Az a szabadságot, a benne való szabadságot. Think about this, when you have freedom. Gondolkozz ezen, amikor szabadságod van. I mean, not the anarchy. Nem anarchia, Like when you think you can do anything. amikor azt gondolod, hogy bármit megtehetsz. But when you have real freedom. Amikor igazi szabadságod van. You know, and you just see the life from a different perspective. És csak az életre egy másik nézőpontból nézel rá. And you say, És azt mondod, I was blind, eddig vak voltam, but now I see. de most már látok. So, this is what we have with God. Ez az, ami nekünk van, amikor Istennel vagyunk. And I don't want to lose it. És ezt nem akarom elveszteni. It's like I don't want just to do religious activities. Nem akarok csak vallásos tevékenységeket tenni. I don't want it. Ezt nem akarom. I don't need it. Nincsen szükségem And rá. God doesn't need it. És Istennek sincs szüksége rá. You know, but I want a life De akarok egy életet, which has so many things in it, amiben annyira sok minden van, and it comes out of you know, out of joy, out of fellowship, out of prayer, out of just, you know, ami élvezetből, ami együttlétből, ami imából jön. and you understand that it draws people, És ezt megérted, hogy ez bevonz embereket. and it draws me. És engem is vonz. You know, I want to lead this life. Ezt a fajta életet szeretném élni. You know, if I do mistakes, Hogyha a hibát követek el, I will say sorry, bocsánat. and I start over again. És újra kezdem I el. don't need to continue even when I've made a mistake and got into the religion system. I don't need to continue Nem, this. nincsen szükségem arra, hogy folytassam, amikor egy vallásos dologba bekerülök. I can say I'm sorry, Tudom azt mondani, hogy bocsánat. and I start from zero, from you know, from nothing, from scratch. És az elejéről, a maradványokból tudok kezdeni megint. And God can build it up És Isten onnan fel tudja építeni. because He knows me. Mert Isten ismer engem, He knows my heart. és ismeri a szívemet. Yeah. So we don't believe in Santa Claus Szóval nem télapóban hiszünk, because he's not real. mert ő nem valóságos. We don't believe in Dagon Nem Dágonban hiszünk, because he's miserable. mert ő egyszerűen szerencsétlen szenved. You know, he needs so much attention like a newborn baby. Olyan sok figyelemre van szüksége, mint egy újszülöttnek. You know, he needs diapers to be changed. Kell neki, hogy a pelus ki legyen cserélve. You know, it's like, what kind of guy is this? Milyen fajta Isten ez? That they have to take care of him. Hogy neked kell róla gondoskodnod. And the life, És az élet, you know, which actually doesn't give you what you really need. és Your deep needs. amikor az élet nem adja meg neked azokat, amikre mélyen szükséged van, You don't need this life. akkor arra az életre nincsen szükséged, So you need God. mert neked Istenre van And the szükséged. life that comes from Him. És arra az életre, ami tőle való. I don't know if it is encouraging or discouraging, Nem tudom, hogy ez bátorító, vagy elrettentő, but I think it's just good to think and pay attention. de szerintem ez egy olyan fajta gondolkodás, amire érdemes odafigyelni. Because as I said, it can happen to any of us. Mert ahogy mondtam, bárkivel megtörténhet. You know, protect your heart. Védd meg a szívedet, You know, just pay attention. és figyelj, And don't become the slave of the system. és ne válj
rabszolgájává a rendszernek. Because you don't need system, you need God. Mert Istennel való kapcsolatban nincsen rendszer. You don't need system. Nincsen szükséged rendszerre. You need God. Istenre van szükséged. And okay, so God bless those who are watching us. Szóval Isten áldja azokat, akik most néznek minket. And I hope you're having a great day. És remélem, hogy jó napod van. So just enjoy your day with God. Szóval élvezd csak a napodat Istennel. God bless you. Isten